Nem jó, mindegy, hagyjuk. Na, let's go crazy. Állj ki a Telexért adód 1%-ával. telex.hu/1%. Szombat este van, 5 perc múlva éjfél, és mi nemrég köszöntünk el Magyar Pétertől, akinek 2 héttel a választás előtt egy egész napját végigkísértük az országjárásának. Ott voltunk vele 3 megyében, mind a 6 településen, ahol ma kampánygyűlést tartott, és az autóban is vele tartottunk, úgyhogy jó sokat tudtunk vele beszélgetni. Mutatjuk is reggeltől az eseményeket, úgyhogy most tekerjük vissza az időt 15 órával. Ha jöjjön be nyugodtan, nem kell cipőt levenni, jöjjenek be, csak csukjuk be az ajtót, jó, mert szeretném felvenni a videót. Csináljuk, jó, mert indulunk el csak. Jó reggelt, hello. 15 nap van hátra, készüljetek. Meddig pakolunk? 5-10. Jó, meddig pakolunk. Március 28-a van, szombat. Ma 6 helyszínre megyünk. Ciao, jó reggelt. Mikor volt az utolsó nap, hogy nem dolgozott? Nem dolgoztam, ezt nem tudom, nem emlékszem. De nincs szünnap, hát nem lesz már szünnap. Hát ott húsvétkor lesz valószínűleg, amikor nem lesz országjárás. Ma 6 helyszínre megyünk, igen, és majd lesz talán jövő héttől, amikor már több lesz, utolsó héten pedig 8, talán lesz 9 is. Úgyhogy megyünk, ártani biztos nem árt, legalábbis remélem. Önnek se? Az nem számít ilyen szempontból, hát túléltem eddig is, és most is túl fogom élni. Nyilván most kicsit beteg vagyok, fáradt vagyok, mert amikor fél 2 után érkeztünk haza, tegnap Kazincbarcikáról. Ez van, és mikor kell? 5 körül. Nem szoktam túl sokat aludni, felébredek. Én írok szöveget, megnézem a sajtót, visszanézem a tegnapot, amit nem tudtam megnézni. Írok a kollégáimnak, néha fel is hívom őket, szeretik, amikor reggel fél 7-kor hívom őket. Orbán Viktort megnézi ilyenkor, hogy mit mondott előző nap? Hát meg azt már este megnéztem hazafelé, bár ne néztem volna. Végignézi az egészet? Nem az egészet nem néztem végig, csak a fontosabb részeket, amiket küldtek a kollégáim. Őrbottyán az első megálló, erre hogyan készül? Nem tudom, küldenek önnek pár infót, amit... Itt vannak, minden felkészítő itt van. De helyi jelölt mondjuk ilyenkor összerak Jelölt néhány is, érdekességet? persze, meg hát a leírások, igen, hogy mennyit szavazatot kaptunk az EP választáson, hány település van az adott választókerületben, hol van, ki az ellenfél, versenytárs, Rétvári Bence. De jó. És amit majd elmond, azt meg van írva? Nincs megírva. Egy-két dolgot viszek magammal, hogyha fontosabb bejelenteni való van, de nincs megírva. Idő se lenne rá, meg talán igény sem. Azt mondják, hogy jobban beszélek, ha nem papírból olvasok. Na most gyorsan kiposztolom, már nagyon el vagyunk késve, és nem írok hozzá valami nagy szöveget, na, azt elrontottam. Kéne egyet falatot enni még. Mindig ilyen egészségtelen cuccokat eszem. Hát igen, mindig ugyanaz. 2 hónapja voltam ott erre konditeremben, meg futottam valamelyik, még talán 2 hónapja. Le vagyok amortizálódva, azt kell, hogy mondjam. De nem baj, majd bepótolom. Viszont a szemem sokat romlott, már nagyon nem alig tudok olvasni szemüveg nélkül, és még nincsen olvasó szemüvegem. Olvas egyébként fideszes médiát? Le vagyok szinte mindenonnan tiltva az összes. Le van tiltva? Persze, már most már... Ja, mert itt a Facebookról. Igen, meg mert kommentelt? Persze, igen. Egy idő után rájöttek, egy év után, egy év kellett nekik, hogy rájöjjenek, hogy amikor mindig oda kommentelek, akkor kiröhögik az oldalaikat több ezren, és akkor rájöttek, hogy letiltottak, aztán a miniszterelnök is letiltott, aztán a kormány.hu is letiltott, és eddig még a miniszterelnöknek ott voltam az Instáján, és mivel azt látták, hogy ott is kiröhögik, ezért most 2-3 napja már onnan is letiltottak ezt, több mint 2 év kellett nekik. Hatalmas digitális hadseregnek, hogy rájöjjenek, hogy nem jó, hogyha ott vagyok, de hát ez van. Nagyon sokat kommentel. Most már annyit nem, mint régen, de miért nem? Mert nincs rá időm. Meg egyébként nem, nyilván értettem a kritikát, és nyilván nem mindennek van helye. Hogyha már valaki kormányzásra készül, meg éppen kormányprogramot ír, meg folyamatosan egyeztet. De amikor így fontosabb, akkor, meg amikor így viccesnek tartom, akkor szoktam azért kommentálni önökhöz is. Hozd meg, kommented, lájkold, kérlek. Ez eléggé favágó munka egyébként, tehát nyilván nincs még egy politikus Magyarországon, ezt saját maga csinálja. Jót szoktam nevetni, amikor ilyen harmadosztályú Fidesz politikusnak látom, amikor még láttam, amikor nem tiltottak le, hogy 10-12 kezelője van az oldalnak. És akkor csodálkoznak, hogy mennyien követik az én bejegyzéseimet, vagy mennyien osztják meg, vagy mennyi interakció van rajtuk. És mindig mondják, hogy a Meta beavatkozik, pedig csak arról van szó, hogy valaki maga kezeli-e, valóban olyan tartalmat oszta meg, ami az embereket érdekli, vagy a valóság, vagy egyébként ilyen konzervtartalmakat, meg ilyen nevetséges bullshiteket oszt meg egy csapat. Az, hogy 14 percet késünk, az hogy lehet?
Nem jó, ha már késéssel kezdünk. Na, egész jó beindult. Mindjárt 10 000 like-nál tart 15 perc alatt, az nem rossz. Ön szerint milyen hatása van annak, hogy itt ellentüntetők várják a miniszterelnököt ezeken az eseményeken? Szerintem annak önmagában, hogy ellentüntető van, szerintem semmilyen hatása nincs, de ennyire kibillenni a szerepéből. Erre fütyüljetek ott hátul, kedves tiszások, erre fütyüljetek! Az ukránok szekerét toljátok, és nem a magyarok mellett álltok. Ukrán barát kormányt akartok, és el akarjátok vinni a magyarok pénzét Ukrajnába. Ez az igazság. Inkább annak a hatása, tehát amikor ők biztos választásról beszélnek, és amikor a leköszönő miniszterelnök ilyen szinten elveszíti a kontrollt, és elkezd kiabálni, és egészen durva és alávaló dolgokat kiabálni magyar emberek, meg most függetlenül, hogy tiszások vagy nem tiszások, hú, de szépek ezek a barackák. Szibarack. De hogy ez szerintem teljesen vállalhatatlan, és ott látszott, hogy már nála ott eltört valami. Tehát ugye ő ez nincs hozzászokva, és láthatóan most esik le neki. Ugye őt szerintem elzárták a saját emberei a valóságtól, szerintem a felméréseket se látta sokáig a valóságot, és most szembesül azzal, hogy már nagyon nincs vele az ország. Gondolkodtam is rajta, hogy lehet, hogy nekünk nem kéne menni, mert a miniszterelnök megoldja egy maga, és ledarálja saját magukat még jönben. És még egyszer mondom, nekem 1989 jut eszembe róla, csak azt azért nem is raktam ki, mert nagyon rossz emlékű, és nem is akarám, hogy olyan legyen, mint akkor volt más országban, de láthatóan az arcán a döbbenet. Hány fok van, Zoli? 11. Föl kell mennem pulcsit, meg a kabátot. Kérem a tükröt. Meg tudod mutatni nekem a tükröt? Hálóban nem láttam. Össze-visszán, ha én elaludtam. Jó, mindegy, hagyjuk. 3 napos vízi hullám, hogy mondom. Jó napot, sziasztok, hello! Megérkeztünk Őrbottyánba, ez az első helyszínünk ma Pest megyében. Nagyon kedves, köszönöm szépen. Jó napot kívánok, szervusztok! Örvendek, sziasztok, hello, hello! Szeretnék egy másik országot, ahol lehetőség szerint élhető ország van. Tehát nem arról szól a történet, hogy én meggazdagodjak, hanem arról szól a történet, hogy ez a közösség éljen. Én mindig félek attól, hogy nem fog sikerülni olyan többséget szerezni, amivel sikerül valami döntést is hozni. Én kíváncsi voltam, hogy mit fogok hallani Magyar Pétertől őszintén, mert még nem vagyok biztos. Hova fogok szavazni, ugyanis a családom nagyon fideszes, úgyhogy ők is nagy nyomást tesznek rám. Te tudod már, hogy kire fogsz szavazni? Tudom, én biztosan, hogy a Tiszára. Szoktad győzködni a barátodat? Mert ő mondta, hogy ő még bizonytalan. Igyekszem több-kevesebb sikerrel, de szerintem ő is tudja, hogy szerintem ez a biztos. Egy értelmes programjuk van, én a Fideszben ezt nem láttam meg. Nekik ugye az a programjuk, hogy ők ugyanezt folytatják, amit eddig csináltak az elmúlt 16 évben, ami szerintem nem egy helyes út, teljesen megtörtek. Szóval hogy ők sem biztosak már magukba, és nem Mint a Fidesz? A Fidesz. Mi alapján látod? Vagy mi alapján láttad? Ez a lelki megtörés, amit Orbán Viktornál lehetett látni itt Győr. Így kiabált az ellentüntetők? Igen, hogy teljesen elpattant benne az ideg. Szerintem ő is tudja, hogy ennek így vége. Ebben a választókerületben Simon Renáta indul a KDNP és Rétvári Bence ellen. Szerettünk volna a jelölttel is beszélni, de nem akart nekünk interjút adni. Szavazzon a Tisza pártra, és szavazzon rám Simon Renátára. Menjetek az autótól messzebb, légy hogy valaki... Légy menjetek az autótól távolabb, jó? Hajrá! Sziasztok! Hello, hello! Sziasztok! Minden jót, szép napot, sziasztok! Köszi, meg lesz, ciao, sziasztok! Hallottad a legújabb viccet? Óvatosan! Rétváriról? Nem, sziasztok! Köszönjük a menjünk, Rétvári már nem Rétes sült, hanem Fidesz buktát. Vigyázzatok, légy szíves, Sziasztok, álljatok arrébb, légy kocsitól, jó, köszi! Ciao, sziasztok! Próbáltam beszélni a helyi jelölttel, ő mondta, hogy ő nem tud most interjút adni. Továbbra is van egy ilyen tiltás, hogy nem nyilatkozhatnak a jelöltek, vagy vannak kifejezetten jelöltek, akiknek szabad, vagy hogy van ez most a pár? Nincs ilyen tiltás, Nincsen? Nincs. Rengetegen nyilatkoztak. Önöknek is, a 444-nek, a Partizánnak, az ATV-nek, az RTL-nek. De hogy akkor ez egy félreértés, hogy itt van egy ilyen központi... Én arra kérem a sajtó munkatársait, hogy ezt vegyék tudomásul, hogy a pártnak a kommunikációját a párt szervezi. A mi jelöltjeink bementek rengeteg helyre, rengeteg mindenhol nyilatkoztak. Propagandának is már többször nyilatkoztak, igazából kár nekik nyilatkoztak. Egyelőre még nem a sajtó szervezi a Tisza pártnak a kommunikációját, majd ha így lesz, akkor most ezt viccből mondom, de tényleg, szóval én nem értem ezt a vergődést ezen.
már minden sajtóorgánumnak nyilatkoztak, és én azt gondolom, hogy nem kéne a szabad sajtónak, amíg megmaradt ágainak eljátszani, mint hogyha egy normálisan működő országban lennénk, ahol nem a média felületek 70%-át az állami több 100 milliárdból fenntartott propaganda intézmény tartja fenn, és az összes mondatot összevágják, kiforgatják. Ezt nem kell úgy csinálni, vagy ha igen, akkor persze csináljunk úgy, csak na mindegy. De mondjuk, hogyha tegyük fel, önök nyernek, akkor azért ennél lazábban fognak ehhez hozzáállni ez a kérdés? Próbáltam disztinkciót tenni, amikor még jelöltek voltak, hogy értse meg a sajtó, hogy ők még civil emberek. Egyrészt, hozol Zoli, légy szíves, hogy valaki hoz? Szóval, hogy civil emberek, és még most is igazából csak jelöltek, de már most is nyilatkoztak. Jóval szabadabban, és jóval, hogy is mondjam, kötöttséges nélkül, vagy hogy most szabadabban, mint a Fidesz politikusai a 4 évben. Lehet, hogy most a Fidesz elment egy-két stúdióba, eljátsszák itt a táncot, de egyébként ők soha nem nyilatkoznak szabad sajtónak. Ehhez képest a mi jelöltjeink, akik mondom még egyszer civil emberek, tanárok, rendőrök, tűzoltók, vállalkozók, ők ehhez képest sokkal többet nyilatkoztak. És mindig is látom, hogy mégis jön a vergődés folyamatosan, jaj, miért nem nyilatkoznak, jaj, hogy bánnak. Hát össze lehet hasonlítani a kettőt, azt tudom mondani, de természetesen, ha valaki egy megválasztott képviselő, vagy bármilyen végrehajtó hatalomnak a tagja, képviselője, akkor neki rendelkezésre kell állni. Nyilván ott is van határa a magánéletnek, meg a hivatalos életnek, de nálunk nem propaganda lesz, hanem kormányszóvivő, normális nyilatkozatok, úgyhogy ebben nem látok semmilyen kivetnivalót, és én most se látok kivetnivalót, megmondom. Persze irányítjuk, mert van, aki valamelyik témát akarunk aznap vinni, akkor megkérjük, hogy az a 6 képviselőjelöltünk mondjuk az egészségügyesek nyilatkozzanak, hogyha éppen másról szeretnénk, akkor ők nyilatkoznak. De alapvetően igyekszünk minden sajtómegkeresésnek eleget tenni, ha nem sikerül mindegyiknek, akkor sajnálom. A forgatás előtt 3 nappal jelent meg a Direkt 36 interjúja Szabó Bencével, a Nemzeti Nyomozóiroda nyomozójával, aki azt mondta, hogy a magyar titkosszolgálat próbálhatta bedönteni a Tisza pártot. Azt hiszem, hogy az, hogy Szabó Bence százados kiállt a nyilvánosság elé, ez egy game changer, ez egy ilyen fordulatot hozó momentum volt, erre mi se gondoltunk, hogy lesz valakinek bátorsága belülről kiállni és elmondani, hogy ez tényleg így zajlott. Ön erről mikor értesült, hogy zajlik egy ilyenfajta, nem tudom, akció az informatikusok el? Nem tudok pontos időpontot mondani, talán valamikor egy éve. Talán lehet, hogy kicsit több is, mint egy éve. Én is láttam ilyen chatbeszélgetéseket, először nem akartam elhinni, mert annyira szürreálisnak tűnt ez az egész, hogy ígérgetnek mindent, meg zsarolnak pénzt, nőt, meg fenyegetnek. De hát ahogy ezek folytatódtak, úgy egyértelművé vált, hogy ez egy valódi szolgálati akció. Ezt nem tudtuk akkor még, hogy ez egy magán, vagy egy állami szolgálat. Ugye tudjuk, hogy Rogán Antalnak vannak ilyen külön magánszolgálatai, amiket ők vezetnek, azokkal végeztetik el azt a munkát, amire már az állami szolgálat nem hajlandó, mert ezek súlyos törvénysértések, nyilván illegális megfigyelések, szolgálati akciók. Valószínűleg egyébként utólag úgy gondoljuk, hogy mind a kettő benne volt, mert volt, amit egy magánszolgálat nem tud elvégezni. Körülbelül egy éve, talán kicsit több mint egy éve értesültem róla. Nem merült fel, hogy ezzel ellen valamilyen módon fellépjenek? Nem tudom, nyilvánosságra hozzák, vagy feljelentést tegyen, vagy bármilyen? Feljelentést? Én rengeteg feljelentést tettem magam is. Például Fogeleveni zsarolás ügyében 1,5 év alatt nem hallgatta ki őt a magyar rendőrség gyanúsítottként, úgyhogy minden bizonyíték rendelkezésre áll, szakértőjelentés, tanúvallomás, hangfelvételek. Mégse gyanúsították őt meg se hallgatták. Nekem ezt tanácsolta mindenki, hogy várjunk, szerezzünk minél több információt, és amikor majd lesz egy már független igazságszolgáltatás nyomozóhatóság, amikor lesz egy átvilágított nemzetbiztonság, utána kell ezeket kivizsgálnia majd a magyar igazságszolgáltatásnak, és a felelősségre vonnia, és szerintem ez egy jó döntés volt. Ugye azt mondják, hogy hát itt olyan emberek dolgoztak, vagy dolgoznak a Tisza pártban, akik valamilyen módon külföldi szolgálattal vannak kapcsolatban. A Tisza pártnak arra kellene választ adni, hogy ukrán kémek miért dolgoznak náluk. Erről kaptak-e bármiféle hivatalos vagy nem hivatalos jelzést a magyar szervektől, hogy ja, nem, erre érdemes nem odafigyelni? Dehogy is, hát ugye ez az egészben talán a legfelháborítóbb, hogy a magyar szolgálatoknak ugye engem, mint európai parlamenti képviselőt védeniük kéne, nem engem személy szerint, hanem a magyar nemzetbiztonságot, és ha úgy érzik, hogy akár egy nyugati vagy bármilyen titkosszolgálat a pártunkat megkörnyékezte, akkor azonnal jelezniük kéne, és meg kéne védenie minket, és ezzel a magyar szuverenitást, de soha ilyenre nem került, soha nem figyelmeztettek minket semmire. Valószínűleg nincs is ilyen egyébként. Minket nem a külföldi szolgálatok fenyegetnek, hanem a magyar szolgálatok jelenleg, akik pártutasításra járnak el.
De hát önmagában ez bűncselekmény, hogy nem védenek minket, hogyha tényleg valami alapos gyanú van, vagy valami veszélyjelzést kapnak akár egy másik baráti ország szolgálatától. A Kundalf, amikor őt kirakták, vagy elhagyta a pártot, akkor volt valami gyanújuk vele szemben? Vagy... Hát több olyan kollégánk volt önkéntesek jellemzően, akik néha gyanús mozgásokat végeztek, és akkor ilyenkor, még akkor is ez nem volt biztos, akkor is jobbnak láttuk a biztonság kedvéért megkérni őket, hogy akkor fejezzük be az együttműködést, és itt is valami ilyesmiről volt szó. Már nem emlékszem, hogy pontosan mi volt az ok, de megszűnt az önkéntes szerződése, és onnantól fogva nem dolgozik a pártnak. A beszélgetés közben a kormány nyilvánosságra hozta az Alkotmányvédelmi Hivatal felvételét, amin a Tisza volt informatikusát hallgatják meg. Valami érdekes? Nem tudom, még ezt kérdezem, hogy mi ez. Több videó is kint van, én nem tudom, hallgattam végig őket. Most nincs arra időm, de a kollégáim megnézik. Inkább nézem a fiamnak a meccsét. Élőben közvetíti az egyik szülő az összes meccset. Itt még egyikünk sem ismerte, mi hangzik el az 50 perces felvételen, de később még szó lesz róla. Például Dávid csinált a március 15-i fotót. Második állomás, 12 órakor Gyál. Sose volt nekem szimpatikus Orbán Viktor, és nem akarom úgy felnevelni a gyerekeimet, hogy nincsenek lehetőségei. 12-én nem dobjuk el a kezünkből a dolgokat, és nem fogunk hátradőlni. A mindenféle Fidesz-KDNP-s trükkök azok helyben és nem csak a minisztériumokban fognak folytatódni. Úgyhogy kőkeményen kell figyeljünk, nem szabad azt gondolunk 12-én, hogy minden elértünk és mindennek vége van. A kormányváltást akkor az ott be fog következni, és ki fog derülni, hogy az megvan. A rendszerváltásért menni kell tovább. Hát nehéz dolga lesz neki, mert egy lerabolt országot kap. És ezt helyrehozni nagyon nehéz lesz. Hát az egészségügy, ami hát korunknál fogva erősebben érint bennünket, meg az oktatás. Sok unokánk van, dédunokák, és azoknak a jövője. 16 év után végre sikerül valami változás. Eddig csak ígéreteket kaptunk a Fidesz kormánytól. Szeretném, hogy az ország tényleg olyan legyen, hogy itt az ember szeressen élni. Nyugodtságban, békében, és ha valaki dolgozik, annak legyen értelme munkájának, és tudjon fejlődni, családja meg ő is. Végre jött egy olyan ember, aki kimer állni, föltüzeli a népet is buzdítsa, hogy igenis álljunk az igazunkért. Ami ilyen már 16 éve, vagy azt mondom, talán 20 éve nem volt. Én 16 éve nem szavaztam senkire se. Magyarországnak legyen jó, és a belenő embereknek legyen jó. Nem az, hogy nekem vagy neki, mindenkinek legyen. Mindenki tudjon jól élni, legyenek kórházak, ha bemegyünk, akkor legyen ellátás. Én is 3 évvel ezelőtt az intenzív osztályon kötöttem ki, és majdnem meghaltam. Egy vesekő miatt. A kórházban ne halni menjünk meg, meggyógyulni. Hajrá, sziasztok, köszönjük szépen, sziasztok, hello! Igyekszem minél több emberrel szelfizni, beszélgetni, aláírni, és utána majd jól kormányozni, hogy ez a remény ez ne tűnjön el, vagy ne forduljon át egy másfajta érzelemben, mert nyilván a szeretet, meg a hit az hamar át tud fordulni másfajta érzelembe is, ezt én pontosan tudom. Néha egyébként nehezebb elviselni lelkileg, mint az ordibálást, meg a gyűlöletet, mert az lepattan az emberről, de amikor egy ilyen nagy szeretetet, meg reményt érez, az nagyon megható, és egyben szerintem megterhelő is. És nyilván ez egy óriási elvárás. Amikor belehelyezed valakibe a reményt, akár egy emberbe, akár egy közösségbe, akkor az egy felelősséggel jár. És azért én belenézek az emberek szemébe, és akkor azt mondja a nagymama, hogy hozzam haza az unokáit, vagy a gyerekeit, vagy a beteg gyerekeket nevelő szülők kijönnek, és azt mondják, hogy segítsünk nekik, mert napról napra élnek, nem tudják megadni a gyereküknek a szükséges kezelést, vagy vitaminokat, akkor az egy óriási felelősség. Ráadásul egy csomó emberi tragédia van, ami személyes tragédia, amit nem tudsz majd kormányon megoldani. Nekünk annyit tudunk tenni, és annyit kell tennünk, hogy nyilván a körülményeket, a kereteket próbáljuk jobbá tenni, meg az adófizetői pénzt jól felhasználni, hogy minél több ember hozzájusson a szükséges dolgokhoz, de nem tudunk személyes sorsokat befolyásolni, nem tudom valakinek hazahozni az unokáját, legfeljebb valódi munkahelyeket tudunk teremteni, működő egészségügyet, hogy kedvet kapjanak hazajönni, hogy haza akarjanak jönni ezek a családok. 8 perc. Tegyük fel, hogy győzött a Tisza, utána azért mondjuk még a kormányalakításig hátra lesz, azt hiszem egy hónap nagyjából. Alapvetően a szokásjog az az, hogy a választás másnapjától, hogyha egy kormány elveszíti a többséget, akkor ügyvezető kormányként működik.
és nem hoz már olyan döntéseket, amik hosszú távon befolyásolják se pro, se kontra az ország jövőjét, nem vesz fel hitelt, nem hoz sorsfordító kérdésekben döntést. Nyilván, hogy most ez a szokásjogot ezt a kormány betartja, ami semmilyen szokásjogot nem tartott be, semmilyen jogszabályt, az egy kérdés. De én azt hiszem, hogy ha Tisza egy kellőképpen erős felhatalmazást kap az emberektől, akkor ők is érezni fogják a nyomást, akár a köztársasági elnök is, hogy nem mehet szembe az emberek akaratával, és hogy minél gyorsabban meg kell alakítani a kormányt. Most arra készülök, hogy betartják ezeket, és hogy egy gyors kormányalakítás lesz, hanem akkor nyilván vannak nyomásgyakorlási eszközök, de szerintem nem, az álmos könyvek szerint nem jó, hogyha valaki szembe megy a nép akaratával. Szerintem kisebb gondjuk is nagyobb lesz annál egy elbukott választás után, mint hogy még ilyen döntéseket hozzanak. Szerintem ott akkor az iratmegsemmisítők még nagyobb kapacitásra kapcsolnak majd. Sokan ide-oda teszik majd a dolgokat, a lopott szajrét, úgyhogy szerintem nem ezzel fognak törődni. Ha mégis, akkor megtaláljuk a megoldást, hogy utána felelősségre legyenek vonva, akár azért, mert plusz hitelt vettek föl, vagy megy egy rossz kondíciói nemzetközi szerződést kötöttek az ország nevében, amit már nem tehettek volna meg. Azért ez szabályozva van, tehát hogy egy ügyvezető kormány mit csinálhat, mit nem csinálhat. Ha mondjuk veszítenek, beül a parlamentbe? Beülök a parlamentbe, de nem fog veszíteni a Tisza, tehát 15 nappal vagyunk a választások előtt. Jó, tehát ezt, hogyha még fölteszik mondjuk 3 hónappal a választásokat, akkor azt mondom, hogy ez még egy opció. Én nem hiszem, hogy ezt bárki komolyan gondolhatja az országjárásunk képei alapján, a mérések alapján, ugye az általános közhangulat alapján, a Fidesz lépései és működés alapján, még csalással sem nagyon tud nyerni a Fidesz, ha csak nem valami orbitális csalás van, vagy valami teljesen áthúzzák a jogszabályokat. Úgyhogy én nem készülök erre a dologra, és szerintem ők is tudják, mi is kapjuk a híreket, hogy ezt ők már lélekben feladták, és pontosan tudják, hogy itt max kármentésről lehet szó, esetleg azt próbálják megakadályozni csalásokkal, hogy a 2/3 ne érje el a Tisza. De én szerintem ezt ők is tudják, hogy a következő 4 évben Tisza kormány lesz. Örök pessimista vagyok ilyen szempontból. Hát ez alapján nem úgy tűnik. De örök pessimista vagyok. Ugyanez volt az európai parlamenti választásnál, és én azt mondtam, hogy max 3-4 képviselőnk lesz, és most sem mondom azt, hogy egyszerű lesz, de a jelenlegi trendek alapján, a jelenlegi hangulat alapján, az ügyek alapján ez elképzelhetetlen, hogy ezt a Fidesz meg tudja fordítani. Tele van a tér. Na, let's go crazy. Menjen a zene, jó? Harmadik megálló délután 2:30 Tatabánya. Büszkék lesznek magatokra 50 év múlva, 40 év múlva, amikor jönnek haza az unokák, és azt mondják, hogy azt tanulták, hogy bajban volt a haza 2026-ban, és azt mondják, hogy valóban, de mi ott voltunk a szüleinkkel, a nagyszüleinkkel, akkori fiatalok, mi a semmiből egy új, egy működő és emberséges hazát teremtettünk. Azt tudjátok mondani az unokáknak, hogy ti ott voltatok, és megcselekedtétek, amit megkövetelt a haza. Gyertek velünk, fiatalok, váltsunk rendszert! Mi az egy legfontosabb dolog, amiben ön változást szeretne, hogyha sikerül nyernie a Tiszának? Hát nem is tudom, egy nyugodtabb élet. Nem ez az állandó vegzálása az embereknek, hogy háború, borzalmas. A korrupció, ami itt van Magyarországon, a kátyuk, az egész ország, a vasút. MNB, gondolom tiszta, Matolcsiklán, Mészáros Lőrinc vagyonosodása. Korrupció, az ország kifosztása, ami folyik, ez már elviselhetetlen. Az egészségügy, illetve az oktatás. Illetve, hogy az emberek tényleg ne ez a gyűlölet legyen, hanem hogy mindenki egyként, magyarként tudjon gondolkodni, illetve egymásra nézni. Péter nyerni fog, akkor az összes régi rendszer végleg véget ér. Most lesz tényleg a rendszerváltás. Magyar Péter, tessék. Köszi szépen, Dur. Hát reagálok erre a videóra, csak most már nem most az élő előtt, majd utána nem, amikor visszaülök a kocsiban. Mindenki kiröhögi ezt a videót. Pont maguk bizonyítják be, hogy mire használták a titkosszolgálatokat, egészen elképesztő. Felvett ugye kérdéseket, hogy ki engedélyezte, ki adotta fel a titkosítást, hogy kerül ez a magyar kormány YouTube csatornájára. Ha tényleg lenne nemzetbiztonsági kockázat, akkor az biztos nem segíti a felderítést, vagy az elhárítást, hogy ilyen anyagok kimennek, és nevetségesé teszi az egész magyar titkosszolgálatot, hogy utána kiszivárogtatnak meghallgatásokról összevágott mindenféle filmeket. Innen nézzük. Miből élünk? Megérkeztünk a 4. állomásra, délután 4-re Oroszlányba. Ezek a negatív események, amik kitudódnak a kormánypárti oldalról, ezek szerintem most a mérleg nyelvét oda fogja dönteni, hogy meg lesz a
várva várt kormány és rendszerváltás. A legeslegfontosabb az a morál, ez a közhangulat, hogy egyszerűen ne legyen az, ami mondjuk a mi településünkön, egy ilyen kicsi 1500 fős településen annyira jellemző, hogy ketté vágta a falut, és van két fél, aki utálja egymást. Magyarok vagyunk, tehát egy népből, egy közösségből származunk. Ez a kettéosztottság, ez a uszítás, ez az, ami nagyon szeretném, hogy eltűnjön. Elég az Orbán hatalomból. 16 évet rágta itt az országot, úgyhogy be kell neki fejezni. Még az unokám is azt mondta, hogy papa, váltás. 3 milliós térműtét előtt állok, mert a másik fajta változat, a TB, az 1,5 év, 2 év. Maradék kis pénzt, összekuporgattuk, most alig marad belőle. Bejárót akartam megcsinálni, de hát várnom kell vele. Első a lábam, mert nem akarok tolókocsival kerülni. Mivel foglalkozott egyébként? Biztonsági őr. Most is az vagyok. Még most is dolgozik? Persze. Még nincsen 140 000 forint a nyugdíjam. Hogy lehet ennyiből megélni, de akkor gondolom emellé most már nem is dolgozik mellé. Mondom, hogy dolgozok. Én még most is dolgozok. Állandóan dolgozok. Buszot egy kicsit nagyot, amit kell. Mert el akartam kérni a mikrofon megkérdezni azt, hogy a aranykonvojból mennyi pénz esett le ide. De akkor ön a Fideszre fog szavazni, ha jól értem. Nem. Még nem tudja, kire Mi hazánk? A legrosszabb a Gyurcsány volt, jött az Orbán, minden helyreállt, meg tudok élni, el tudtam menni nyugdíjba. Jól meg tud élni a nyugdíjából? Simán. Meg, nem panaszkodok. Aki dolgozik, becsületesen, annak van rendes nyugdíja. Aki nem dolgozik, az ne követelje a nyugdíjat. Küld nekem 1500 forintokat, meg ilyen nyugdíjemeléseket. Ez igenis szégyen gyalázat. Nem, a Fidesznél az a legrosszabb, hogy a nyugdíjt csak az inflációra nyomatja. Ja. Ez nem jó dolog. Én kaptam. Ez nem jó dolog. Kaptam most megint. Jobban kéne emelni? Hát a bérek 10%-kal emelkednek, a nyugdíj meg csak 3,5-le. Azért gondolkozzunk egy kicsit, azért egy kicsit. Akkor önnek is van kritikája azért a Fideszhez. Hogyne volna. Meg a lopások így van. Persze, hogy bassz az ember csőrét, hogy a pénztáros Lőrinc, mert így nevezzük, mert nem értek ezzel egyet. De a külpolitikája Viktornak kibaszott jó. Ezt így elmondom. A vanabi császár ráhívta a szabadságot vágyó magyar polgárokra a KGB-s cárt. Március 15-én mondta Orbán Viktor ezt a vanabi császárt, hogy ezeket ön találja ki, ezeket a... Igen, miért nem jó? Nem kéne gúnyelveket mondani egyébként szerintem, mert nincs rá szükség, de néha így elkap a hév. Csak a politikai kommunikációban ugye ezek jobban megragadnak. Segítem a sajtó munkáját, hogy ne az aranyhalakról és a kacsákról kelljen csak a Telexnek írnia, hanem például a vanabi császárról is írhassanak. Például az milyen vicces volt, amikor ezt kiemelt rögtön a Telex egy hosszú beszédből, ezt az aranyhalas dolgot, de amikor lejött a hír, hogy elkaptak ázsiai bevándorlókat a 13. kerületben, miközben éppen halázták ki az aranyhalakat, akkor már nem írt a Telex róla a cikket, csak engem próbált kiröhögtetni, csak utána megírták a kommentelők, hogy egy csomó városban megtörtént. Nem mintha ennek lenne jelentősége, mert nem is abban a kontextusban mondtam, hanem éppen azt mondtam, hogy ide hozzák őket, és nem kapnak több hétig fizetést, nincs pénzük, és tulajdonképpen kényszerből tették, meg embertelen körülmények között laknak, különböző munkásszálokon, meg ilyen egész elképesztő körülmények között. Szóval vicces volt. De mindegy, vagy hát nem volt vicces, ezek a jelzők csak azért jók, mert jobban elülnek ez a bukott Batidai Bakter, meg a Mávos János. Ez legalább könnyen megjegyezhető. Azt sokszor nem könnyű megérteni, hogy hány milliárdot loptak el, mert az emberek sajnos nem látnak sok milliárd forintot egyben. Ezért le is kell fordítani néha arra, hogy ez az ő életükben mit jelent. Nézzük, miből élünk. Megérkeztünk az 5. állomásra, Morra. Nem mehet tovább, ami itt van. A legfontosabb, amiben változást szeretne. Tud egy dolgot? Nyugalom. Ez a város dolgozik? Nem, most nincs nyugalom az országban. Diktatúra felé haladunk, vagy már félig meddig ott tartunk. Nyugathoz kell tartoznunk. Egyértelműen látszik, hogy balhét akarnak kelteni, polgárháborús állapotot akarnak kiprovokálni, hogy ilyen módszerekkel befolyásolják a választást. Hol a kocsi? Sziasztok, mennem kell. Bocsánatot kérek, sziasztok, hello. Menjünk. Elég volt.
Hát ez annyira türelmetlen mindenki. Álljunk meg valahol, jó, meg kell egy forró teát innom, meg nem tudom, hogy kell zoknit vennem, mert meg annyira hideg van, hogy lefagyott talán egyre mélyebbre ássa magát a Tisza. Ön mondjuk érzi magán a fáradtságot így? Igen, abszolút. De ez nem baj. Az lenne a baj, ha nem érezném. Mert akkor úgy érezném, hogy nem tettem eleget. Hát most egy kicsit beteg is vagyok, hideg is van, de annyi baj legyen. És megérkeztünk a nap utolsó állomására, Székesfehérvárra. Sziasztok, tartsatok velünk, ez a mai 6. helyszínünk. Nagyon szorítok neki, és Bécsben is alapítottunk egy Tisza-szigetet, és hajrá Péter, hajrá Tisza! Szabatartó, szabahihető embernek gondolom. Anyagi biztonság legyen a fiataloknak a jövője, mert ez a kormány nem fogja, ami most van, megadni nekik. Hát a korrupció tűnjön el, meg ez a kormány. Készen álltok a győzelemre? Igen! Nagyon nagy győzelemre? Igen! Tudom, hogy fáradtak vagytok. Néha én is érzek ilyesmit. Ez a hatalmas nagy korrupció, ami van az országban, már több mint másfél évtizede, ez annyira lebontja az országot több szempontból is, hogy egyszerűen ezt le kell váltani. Nagyon szeretnénk, ha biztonságban éreznénk az egészségügyet és a nyugdíjas jövőnket. Legfontosabb dolog, amiben változást szeretne. Az, hogy az unokáim itt hol maradjanak. Milyen eredményre számít? Van. Győz a Tisza. Biztos benne? Az biztos. Az biztos. A Fideszre szavaztam 2010-ben. Azóta nem. És azóta nagyon megharagudtam rájuk. Ellopták a nyugdíjamat. Nagyon kellene egy dologra leszűkíteni a dolgot, akkor a tisztesség visszaállítása minden terén az életnek, a közéletnek, a magánéletnek, és a szabálykövetés. Ugye a szabálykövetés az jelenti a törvények, rendeletek, írott és íratlan hagyományoknak a megőrzését, mert úgy tudunk egymással kommunikálni. Az Orbánék azok egy zsarnok, tolvaj nép, a Mészáros Lőrinccel együtt, én csak a Tiszára, az egész családunk, meg az ismerőseink mind a Tiszára szavaz. Ez, amikor Kapitány István belépett, én azt nagyon tisztelem, az egész Tiszának az összes tagja, mind nagyon tanult emberek, a fideszesek, azok meg legtöbb része még a parlamentet se érdemli meg, hogy belépjen a parlament küszöbére. Sziasztok! Végül is mennek a miniszterelnökhöz is egy ilyen egynapos túrára, vagy csak én vagyok ilyen szerencsés, hogy reggeltől estig vagy éjszakáig végigkövetik és hazavihetjük önöket? Küldtünk ilyen megkeresést Orbán Viktornak is, de mi a válasz? Nem fogadták el. Nem, azt mondták, hogy nincs erre most lehetőség. Sad story. Mit csinálsz? Ne törd? Ez egy pénzem. Ez egy ukrán, valami aranyrúd. Rivnya? 23,50. Ez egy ilyen... Korai érkezés. Korai érkezés? Tegnap valamikor 1:30 után érkeztünk meg Kazincbarcikáról, igen. Köszönöm, minden jót, jó éjszakát. Sziasztok, hello, holnap találkozunk. Sziasztok. Jó éjszakát. Magyar Péter és a stábja a Telex kérésére biztosított ilyenfajta hozzáférést a kampányához. Ugyanezt a kérést elküldtük Orbán Viktor stábjának is, hogy neki is megmutathassuk egy napját a kampányban, de ők visszautasították a kérésünket.